Ha csak erről az egy fantomrajzról kellene megítélni ezt az úriembert, akkor mi lenne a helyes válasz? Titkos ügynök, sötét zsaru. Talán ezek lennének a leggyakoribb válaszok. Viszont ez ennél egy picit érdekesebb, röviden annyi a történet, hogy egy öltönyös úriember, akit ma már egyesek még időutazónak is emlegetnek, felszállt egy repülőre egy bombával a táskájában, kapott is a hatóságoktól $200,000, ez átszámolva ma egészen pontosan 558 millió forint, majd kiugrott a repülőből, és azóta sem látta senki. A pénzt azóta sem hozták forgalomba, és senki nem tud az égvilágon semmi többet. D.B. Cooper trükkjeiről és az ügy körüli furcsaságokról lesz szó ebben a videóban. Először is azt hadd mondjam el, hogy én ezzel a videóval egyáltalán nem szeretném pozitív színben feltüntetni D.B. Coopert, viszont szerintem az ügy és annak rejtélye annyira érdekes, legalábbis szerintem, hogy én mindenképp szerettem volna egy videót készíteni róla, és akár együtt ötletelni is odalent a kommentekben a lehetséges megoldásokról, mert majd látni fogjátok a későbbiekben, hogy egy nagyon gondosan, egy nagyon precízen megtervezett bűntényről van szó. Olyan, mintha D.B. Cooper mindent előre tudott volna, tudta volna azt, hogy működik egy belsős rendszer, és ennek a belsős rendszernek az összes hibáját később a saját előnyére fordította. Ezen a képen azt a széket láthatjátok, ahol D.B. Cooper helyet foglalt a 305-ös járaton. A D.B. Cooper név egyébként valójában csak Dan Cooper, egy újságíró még a sztori legelején ezt a nevet hozta le, és azóta is ez a név maradt a köztudatban. Dan Cooper, legalábbis ezt a nevet írta rá a beszállókártyájára, és később majd rátérünk arra is, hogy valószínűleg ez is csak egy álnév. Szóval egy öltönyös úriember szemüvegben és nyakkendőben leül a 18-as székre, kér egy italt, és oda csúsztat egy cetlit az egyik stewardessnek, amire az van ráírva, hogy bomba van nálam, a gép el van térítve, kérek $200,000, jelöletlen $20 címletekben. A hatóságok ezek után eleget tesznek Cooper követelésének, és a $200,000 $20 címletekben összegyűjtik, mind a 10,000 darab $20 lefényképezik, és zárójelben teszem hozzá, hogy ezt nem úgy kell elképzelni, hogy egyesével lefényképeznek 10,000 darab $20, csak mert később ebbe is egyesek sokkal többet láttak bele. Ez egy óra alatt valóban lehetetlen feladat. Vannak, akik úgy hiszik, hogy az egész bűntényt maga az FBI szervezte, mert szinte lehetetlen egy óra alatt lefényképezni 10,000 darab 20-ast. Viszont erre az a magyarázat, hogy már előre volt egy ilyen összekészített pakk, pontosan ilyen esetekre, ezt csak felkapták és azonnal indultak vele a reptérre. Ugye ezt a sok pénzt, ezt a sok 20-ast a sorozatszámok miatt kellett lefényképezni, feljegyezni, hogyha esetleg a későbbiekben ez a pénz bárhol felbukkan majd Amerikában, akkor már az FBI-nak van egy nyom, mert tudják azt, hogy hol kell keresni Coopert. A pénz egy része később tényleg fel is bukkant, egy 8 éves kisfiú homokozás közben a Columbia folyó egyik partján kiásta a pénz egy részét. Erről majd még a későbbiekben úgy is beszélünk, hogy ez mennyire volt esetleg egy szándékos elterelés Cooper részéről. Szóval a gép eredetileg Portlandből tartott Seattle-be. Erre a gépre ült fel Cooper. Amikor a gép Seattle-ben leszállt, ekkor már az utasok a pénzért, a $200,000 cserébe és 4 ejtőernyőért cserébe elhagyhatták a gépet. Ezek után már csak 4-en maradtak a fedélzeten, balról jobbra, a kapitány, az első tiszt, egy légiutas kísérő és egy fedélzeti mérnök. Cooperön kívül ezek után csak ők maradtak a gépen. Cooper miután megkapta a pénzt, és miután megkapta a 4 ernyőt és elengedte az utasokat is, ekkor arra ad utasítást a kapitánynak, hogy hát akkor mi most felszállunk és Mexikóváros felé vesszük az irányt. De a kapitány figyelmezteti őt, hogy hát ez nem nagyon fog menni, mert be kell iktatni még egy tankolást félúton, valahol a Reno közelében. Cooper ebbe bele is egyezik, innen is látszik, hogy neki csak az volt a cél, csak az volt a lényeg, hogy a gép az dél felé repüljön, sőt valószínűleg ez is a terv része volt. A gép ezek után elindul Seattle-ből Mexikóváros felé, de konkrétabban Reno felé, mert ott még meg kell állni tankolni. Majd valamikor Portland közelében, ugye a gép eredetileg is Portlandből indult, szóval valahol Portland közelében este 8 óra körül a pilóta egy apró döccenésre lesz figyelmes, és D.B. Cooper ekkor ugrik ki a gép hátsó részéről, teljes sötétségben, esőben és erős szélben.
Az utasszállítót követő vadászgépek semmit sem látnak a nagy sötétben, Cooper ekkor eltűnik az éjszakában. A stewardess elmondása szerint D.B. Cooper az egész művelet alatt nagyon nyugodt volt, természetesen viselkedett, mosolygott, viccelődött, egyik cigit szívta a másik után, bizonyára ideges és feszült is volt egyben, hogy vajon mi történik majd, de nem emelte fel a hangját, senkivel nem bánt embertelenül, sőt még pénzt is felajánlott a légiutas kísérőknek az esetleges kellemetlenségért. Látszott rajta az, hogy mindent gondosan eltervezett. Sorakoztassunk egymás alá néhány olyan furcsaságot, amelyeket muszáj, hogy megemlítsek és kiegészítsem velük ezt a főszálat, ugyanis ezek az apróságok fűszerezik meg csak szerintem igazán ezt az egész sztorit. D.B. Cooper nem viselt kesztyűt. Egy picit sem zavarta az, hogy majd a nyomozók később azonosítják az új lenyomatát, ezt később egyébként nem is sikerült azonosítani, nem volt ilyen új lenyomat a rendszerben, szóval D.B. Cooper személyében nagy valószínűséggel egy büntetlen előéletű személyről lehet szó. Azt a cetlit, amit a légiutas kísérőnek adott, és amire ráírta azt, hogy bomba van a gépen, és amire ráírta a követeléseit, ezt a cetlit később ő visszakérte és magával vitte. Nem akarta azt, hogy az írásából kiderüljön, hogy ki is volt ő valójában. Az új lenyomat az nem érdekelte, de az írásának sajátosságai már igen. Hát furcsa. Abban az időben járunk, amikor még internet sem volt, de D.B. Cooper ennek ellenére is értett a repüléshez. És ebből gondolják azt sokan, hogy biztos, hogy pilóta vagy katona volt, és egyébként az otthagyott nyakkendőjében magas nikkel tartalmat mutattak ki, lehet, hogy egy repülőgépgyárban dolgozott. Ami a lényeg, hogy tudta azt, hogy egyrészt menet közben is ki lehet nyitni a 727-es hátsó ajtaját, tudta azt, hogy mennyi idő kell egy gép tankolásához, tudta azt, hogy milyen magasságon kell repülni ahhoz, hogy egy ilyen ugrást túléljen, a kapitánynak utasításba adta, hogy repüljön 3000 méteren a lehető leglassabban, 200 km/órával, nyitott ajtóval szálljon fel, hogy ne legyen nyomás eltérés, a fékszárnyak dőlésszögét 15 fokra kell beállítani, szóval tudta azt, hogy milyen körülmények kellenek ahhoz, hogy egy ilyen ugrást egyáltalán túléljen. Hozzáteszem, hogy a hivatalos vizsgálat szerint Cooper nem élhette ezt túl, és félig ez a hivatalos álláspont is, hogy hát ezt ő nem élhette túl, biztos, hogy meghalt. Ugye korábban említettem, hogy a $200,000 mellett Cooper ejtőernyőket is kért, egészen pontosan 2 darab főernyőt és 2 darab hasi ernyőt. Külön kikötötte, hogy nem katonai, nem sötétzöld színű ernyőket szeretne, hanem civil, sportos, színes, piros és sárga ernyőket szeretne. 2 darabot, összesen 4-et. A szakértők szerint azért is kérhetett 4 ernyőt, hogy elkerülje azt, hogy egy esetleges hibás darabot adjanak neki, mert ekkor még odalent nem tudhatta senki, hogy ezt a 4 ejtőernyőt magának vagy valamelyik utasnak kéri. Nem adhattak neki egy hibás ernyőt, hisz mi van akkor, hogyha egy ártatlan ember életébe kerül, ezért Cooper megkapta mindazt, amit akart. A nyakkendője mellett még ezt az ernyőt is fenthagyta a gépen, a 4 ernyőből, amit kapott, egy hasi ernyőt fenthagyott a gépen, kinyitva, és ami furcsa, hogy a zsinórokat szétvágta. Sokak szerint ezekkel a zsinórokkal kötözte magához vagy magára a körülbelül 10 kilós pénzes táskát. Utólag az is furcsa, hogy egyáltalán miért kért színes ernyőket, és miért nem sötét ernyőket, sötét színű ernyőket. Egy sötét ernyővel éjszaka kevésbé lett volna feltűnő, de ő mégis a színes változatot preferálta. Lehet, hogy valaki odalentről őt segítette, és fontos volt az, hogy éjszaka ez a segítő odalent jól lássa azt, hogy hol ér földet Cooper. Hát kérdések hátán. Kilenc évvel Cooper életveszélyes ugrása után a középen látható 8 éves kisfiú homokozást közben $5800 talál, és hát azonnal ki is derült a sorozatszámokból, hogy igen, ez az a pénz, amit Coopernek adtak. Erősen szétázott, megviselt 20-asokról volt szó, hisz azért mégiscsak 9 évet áztak-fáztak. Viszont ami érdekes volt, hogy 3 kötek pénzt találtak, ebből a 3 kötekből 2 érintetlen volt, úgy voltak és olyan sorrendben voltak, ahogy a bankban kiadták őket, viszont az egyik kötekből hiányzott $200. Ez nagyon sok mindent jelenthet, azt is bizonyíthatja, hogy Cooper még életben volt a földetérés követően, viszont simán lehet, hogy ezt a $200 már a repülőn kivette ebből a kötekből,
De akkor miért rejtette el? Vagy csak a víz sodort a partra? Vagy talán az egyik segítő számára lett ez a pénz eldugva, de ő valamiért elfelejtett később érte menni? Mint az ezen a képen is látszik, a Columbia folyó partját a megtalált pénz után hát azonnal szétkapták és feltúrták, de ennek ellenére se híre, se hamba bármi pénznek vagy esetleges ejtőernyőnek. D.B. Cooper eltűnt, mint a kámfor. Ez egy újságcikk, amit találtam 1973-ból, akkoriban egy egész nemzet, szinte egész Amerika $20 lázban égett, több ezer dollár ütött annak az embernek a markát, akinél ott lapul egy a Coopernek adott 20-asok közül. Az egész Amerika a sorozatszámokat egyeztette, később ezt az $1000 több $10,000 is feltornázták. Olvastam, hogy volt olyan magánszemély, aki $100,000 mai értékben 250 millió forintot ajánlott fel annak, aki fel tud mutatni egy Cooper-féle 20-ast, de semmi. Sok-sok hónapon át semmi. Magyarul, és ez azt jelenti, hogy a Coopernek adott $20 egyike sem került forgalomba Amerikában. Nagyjából vegyük át még egyszer a történéseket, időrendben és a térképen is illusztrálva, így talán egy picit jobban átlátható lesz. A gép menetrend szerint 16 óra 35-kor indul Portlandből Seattle-be. Ez kb. Egy olyan 300 km, magyar viszonylatban ez egy Győr-Debrecen távolság. Ha akkoriban olyan fejlett lett volna a biztonsági kamerarendszer, mint ma, akkor valószínűleg már meg is lenne az elkövető. Hisz biztos, hogy Cooper többször is megtette ugyanezt az útvonalat ugyanezzel a géppel, hogy a nagy napon ne érje majd őt semmilyen meglepetés. Szóval 16 óra 35 perckor felszáll ez a gép Portlandből, és valahol félúton 16 óra 50 körül Cooper oda csúsztatja azt a bizonyos papírcetlit az egyik stewardessnek, a gép ezek után pedig 17 óra 39-kor landol is Seattle-ben. Seattle-ben 2 óra telik el, míg megszerzik ugye a pénzt, míg megtankolják a gépet, és amíg az FBI kitalál valamit. Nem felejtsük el azt sem, hogy Cooper először Mexikóvárost célozza meg. De a pilóta figyelmezteti őt, hogy hát uram, ez egy nagyon nagy távolság, ehhez még muszáj Renóban tankolnunk egyet, ebbe Cooper bele is egyezik, bár Cooper műszaki ismereteiből kiindulva biztos, hogy ezzel is tisztában volt, sokak szerint és szerintem is csak elhitette a kapitánnyal azt, hogy még mindig a pilóta mondja meg, hogy merre repüljenek. A gépeltérítő egészen pontosan 19 óra 52-kor a légiutas kísérőt a pilóta fülkébe küldi, így ezek után már senki nem látja azt, hogy mi történik az utastérben, mert mindenki a pilóta fülkében van. Cooper egyedül azt csinál, amit akar, majd este 20 óra 11 perckor a pilóta egy apró döccenésre lesz figyelmes. Igen, egy 70 kilós ember súlyának az elvesztése is érezhető ilyenkor a gépen. 20 óra 11 perckor egy kis döccenést tapasztal a pilóta, Cooper valószínűleg ekkor ugrott ki a gépből. A szakértők szerint valahol ezen a pirossal jelzett területen kell őt majd keresni, és hát át is vizsgálták az egész területet, de semmit nem találtak az égvilágon, szó szerint semmit nem találtak. A 9 év után előkerült pénzt azt itt találták meg, a Columbia folyó partján, nem olyan messze a feltételezett landolási területtől, valahol ezen a területen várhatta őt valaki, vagy még akár az is lehet, hogy elhelyezett egyes pontokon olyan túlélési csomagokat, mert nem tudhatta azt, hogy pontosan hol fog földet érni, vagy hogy hol sikerül egyáltalán kiugrani, hisz azért éjszaka a lakatlan területre érkezni mindenfajta technika nélkül nem olyan egyszerű feladat, tudni kell percre pontosan azt, hogy mikor és hol kell kiugrani. Bárki tapasztalt, vagy úgy ismeri a környéket, mint a saját tenyerét, a terepviszonyokat, a folyókat, az útvonalakat, neki talán megoldható, de éjszaka korom sötétben ez semmiképp sem egy egyszerű feladat. Az FBI sikertelen nyomozása és persze Cooper sikeressége annyira megihlette például az alábbi úriembert, hogy 4 hónappal az akció után más útvonalon, de ő is ugyanezt megcsinálta, minden szinte ugyanez volt, kivéve a kért összeget, McCoy $500 000 kért, nem 200 000, de ugyanúgy egy ejtőernyővel ugrott ki, és túlélte. Egy vietnámi veteránról volt szó, aki a Nemzeti Gárdánál szolgált, tehát a tapasztalata az megvolt, viszont ennek ellenére 2 nap után az FBI elkapta.
Sokan mind a mai napig úgy gondolják, hogy ha a Phantom Rajzot összehasonlítjuk McCoy arcképével, akkor igen, van egy kis hasonlóság. Viszont McCoy a DB Cooper-ös eltérítés alatt végig Las Vegasban volt, tehát volt alibije, valamint ki az, aki miután ellop $500 millió és végrehajt egy életveszélyes ugrást, tudva azt, hogy az állam összes zsarúja a rendőre őt fogja keresni, ezek után kiáll az út szélére $500 millióval a kezében, és elkezd stoppolni. Hát McCoy amatőr módon pontosan ezt csinálta. Az FBI egyébként több 100 gyanúsítottat is kihallgatott, és a területet az utolsó négyzetcentiméterig átvizsgálták, búvárokat is bevetettek, de semmi. A gyanúsítottak között ott van például az alábbi úriember is. Egy nő, Maria Cooper azt állítja, hogy a nagybátyja lógott meg $200 000. Az egyik este, amikor Maria még 8 éves volt, beállított hozzájuk a nagybátyja, sérülten, pont a történések másnapján, és azt mondta, hogy elütötte őt egy autó. Az FBI utána ment ennek az ügynek, de a repülőn talált nyakkendőből kinyert DNS egyáltalán nem egyezik, viszont az FBI szerint ennek ellenére ettől még simán lehet, hogy ő volt, mert még az sem biztos, hogy a nyakkendő valóban DB Cooperé volt, és nem csak egy korábbi utasé. Azt akartam ezzel szemléltetni, hogy talán reggelig lehetne sorolnom a gyanúsítottak nevét, azok nevét, hogy ki állította később azt magáról, hogy ő volt DB Cooper, vagy hogy ki írt levelet egy újságnak, hogy én vagyok DB Cooper. Tényleg reggelig lehetne sorolni a neveket, de mindegyik gyanúsítottról hosszas vizsgálat után kiderült, hogy vagy volt alibije, vagy csak kamuzik, vagy csak a hírnévre hajt, vagy nem tud megválaszolni egyes kérdéseket azzal kapcsolatban, hogy pontosan mi történt a gépen, és mit, miért és hogyan csinált. Szóval DB Cooper személye mind a mai napig ismeretlen. Az FBI 45 év után 2016-ban egy közleményben végleg lezárta a nyomozást. Azt írják, hogy az ügy, a nyomozás olyan sok erőt vett el az FBI-tól, olyan sok embert meghallgattak, és tényleg mindent megtettek annak érdekében, hogy kiderítsék azt, hogy kirejtőzik a Dan Cooper álnév mögött. Viszont ez a nyomozás olyan nagy erőforrásokat igényelt eredménytelenül, hogy most már épp ideje lezárni ezt az ügyet, és ezeket az erőforrásokat más ügyek felé fordítani, mert úgy érzik, hogy nincs értelme tovább foglalkozni ezzel az egész történettel, mert már nem tudnak mit nyomozni. Épp ezért itt lezárják ezt a nyomozást. Apropó álnév, ugye a Dan Cooper név jelenik meg ezen a beszállókártyán is. Ez a név azért is egy álnév, bár simán lehet, hogy ez is csak egy csavar, és tényleg Cooper az igazi neve, viszont én nem látok erre esélyt, ugyanis Dan Cooper az egy kitalált képregényhős, egy 70-es belga képregényből, és ebben az a poén, hogy ez a képregényhős szintén gyakran ugrik ki repülőgépekből ejtőernyővel. És ezen kívül még sok más egyezés is van a képregény és a Cooper féle gépeltérítés között. Hogy lehet az, hogy valaki ennyire képben van a 70-es években a repülés és az ejtőernyőzés terén, de az amerikai hatóságok nem ismerik? Valószínű, hogy nem amerikai volt. Miért nem találták meg a sárga ejtőernyőt, amivel ugye Cooper kiugrott? Ebből kiindulva Cooper túlélte az ugrást, hisz volt ideje még az ejtőernyőt is összehajtani és elrejteni. Miért nem került több mint 50 év alatt sem forgalomba az a $200 000, ma forintban 550 millió forint? Netán Cooper a Távol-Keleten költötte el? Vietnámban senki nem fogja ellenőrizni a 20-asok sorszámát, vagy még mindig ott lapul valahol ez a sok pénz a föld alá ásva valamelyik amerikai erdőben? Egészen hihetetlen, hogy több mint 50 év alatt egy darab 20-as sem került vissza egyik bankba sem. Nem kellett neki a pénz, vagy csak nem úgy végződött a sztoria, hogy eltervezte? Miért hagyta a gépen a nyakkendőjét? Olyan nagy dolog lett volna ezt például zsebre vágni. Miért kellett egyáltalán levennie? Nem fért volna el a nyakában továbbra is? Zavarta őt esetleg az ugrásban? A bombát magával vitte, de a nyakkendőjét a gépén hagyta. Nagy valószínűséggel Cooper csak egy kamubombát vitt fel a repülőre, és ezt a táskát később ugye nem is találták meg. Na de mi van akkor, hogyha valóban egy igazi bombáról volt szó? Honnan volt tudása hozzá? Bombaszakértő volt? Katona volt? De akkor hogy nem szerepel egyik nyilvántartásban sem az új lenyomata? Apropó, miért nem érdekelte az új lenyomata? Ez lenne talán a legfontosabb, mert hogyha későbbiekben bármikor csak egy hamis vád is éri, egy kis közúti baleset, vagy útlevelet akar kérvényezni, azonnal jön az új lenyomat. Érthetetlen, hogy miért nem viselt egy kesztyűt.
Miért a novembert választotta? Nyáron például sokkal kevesebb változóval kell számolnia, vegyük például csak a folyók vízhőmérsékletét. Biztos, hogy megvolt az oka annak, hogy miért választotta a novembert. Hamarabb sötétedik, kevesebb autó van az utakon, kevesebb ember van a szabadban. Egy ilyen helyzetben talán ezekkel a tényezőkkel is számolni kell. És hogyha már tényezők, akkor valami biztos, hogy került abba a palacsintába, mert a teljes tökéletességet, a profi, a precízen megtervezett akciót egy picit csúfítják azok a szétázott bankjegyek. $5800 mai értékben 17 millió forintot nem veszítünk csak úgy el. Valakire várt volna ez a pénz, csak nem ment érte? Vagy az egész csak egy elterelés? Milyen elterelés? Mi célja lett volna azzal, hogy eldugott egy parton $5800? Tudta, hogy majd valaki később megtalálja? Vagy csak kiesett a zsebéből ugrás közben? Hát igen, ezek azok a kérdések, amelyek azóta is megválaszolatlanok, és amelyek magát a rejtély tárgyát is képezik. Ezekről a kérdésekről, találgatásokról már könyvet is írtak, mert ezeket nem lehet csak néhány mondatban kifejteni. Ezekről a kérdésekről talán órákig lehetne beszélni, és ötletelgetni róluk, de ne legyen még itt vége, folytassuk ezt a videót odalent a kommentekben, nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mit és hogyan láttok az üggyel kapcsolatban. Azt azért tegyük még hozzá, hogy ennek a bűnténynek is van egy jó oldala, ezek után megreformálták egy picit a repülésbiztonságot, például ez itt a Cooper lapát, amit Cooper tiszteletére szereltek fel a gépekre. Ez a kis eszköz ez meggátolja azt, hogy repülés közben, menet közben bárki is kinyissa a hátsó ajtót, és onnan ejtőernyővel kiugorjon. Sőt, miatta szereltek fel kukucskálót is a pilótafülke ajtajára, hogy az ajtó kinyitása nélkül is a pilótafülkéből megfigyelhetőek legyenek az utasok. Ugye amikor Cooper az egész személyzetet beküldte a pilótafülkébe, akkor hát nem látták azt, hogy mit csinál, mikor ugrik ki, egyáltalán kiugrik-e, miért vágja szét az ejtőernyőt, miért dobja el a nyakkendőjét, és részben ezért is szereltek fel kukucskálót a pilótafülke ajtajára, hogy minden esetben megfigyelhető legyen az, aki egyedül az utastérben tartózkodik. Nem szabad az akkori, a 70-es évekbeli tudást összehasonlítani a mai tudással. 50 év alatt szinte a feje tetejére állt a repülőgép biztonság, a repülésbiztonság. Ma már Cooper ugyanezt nem tudná megcsinálni, és ezért is gondolják azt sokan, hogy Cooper lehet, hogy egy időutazó volt. Szerintem nem, viszont nagyon is ismerte a rendszert, ismerte minden tényezőt, ismert minden változót, ismerte egy rendszernek a kiskapuit, amit hát ügyesen ki is használt. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és köszönöm szépen azt is, hogy meghallgattatok. Ne felejtsétek el leírni azt odalent a kommentekben, hogy mi a ti teóriátok a megoldást illetően. Ha esetleg bármi nem világos az ügy kapcsán, akkor nyugodtan kérdezzetek, mert nagyon sokat olvastam a témában, és tudtam volna még mit ebben a videóban is mondani. Szóval nyugodtan kérdezzetek odalent, megpróbálok rá válaszolni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!